Szovátán, Parajdon és Korondon is elkezdték ünnepi díszbe, fénybe öltöztetni a tereket. Az adventi időszakban fokozatosan bővülni fognak a fények, a dekorációk, hogy kellemessé és hangulatossá varázsolják a várakozást. Advent közelettével minden település ünnepi díszbe öltözik, hogy megteremtse a karácsonyi várakozás meghitt hangulatát. Advent első vasárnapja körül már szinte mindenhol megkezdődik a díszítések kihelyezése. Szovátán is megtörtént már, a vásárra készülve, amelyet szombaton rendeznek meg, karácsonyfát állítanak fel, hogy a látogatók már az elejétől érezzék az ünnepi légkört. Ugye minden évben az önkormányzat a város különböző részét feldíszítjük, ugye fontosnak tartjuk, ugye megteremtsük a meghitt hangulatot az ünnepekre. Az idén is nincs másképp. A díszvilágítást általában az ünnepekre, tehát most a Mikulásról beszélek, a legközelebbi ünnepről, de december 1-én a városnak az egyik részét, és Mikulásra a városnak a másik részét szoktuk bekapcsolni. Az önkormányzatnak van saját díszeink is vannak, de minden évben próbálunk újítani, tehát bérlünk 3D-s díszeket. Ezeket megpróbáljuk kihelyezni a város központi részére, ugye a úgynevezett lacunkon, a Penny körforgalom környékén vannak az adventi ünnepségeink, azt díszítjük előbb, és természetesen a telepet is, ugye a vendégek részére, hogy egy díszített és meghitt hangulat várja a vendégeket. A város díszítése fokozatosan valósul meg. Elsőként az ünnepi fényeket helyezik ki, majd sorban megjelenik a Betlehem, a Szent Család, a három királyok figurái, végül pedig teljes pompájában díszeleg a karácsonyfa. Korond és Parajd község is több helyen ünnepi fénybe öltözött, de az adventi időszakban tovább fokozzák a hangulatot különböző díszkivilágításokkal. Az idén néhány elemmel sikerült kiegészíteni, és bízunk benne, hogy évente akár több, vagy a régieknek, vagy ha nem megfelelően működőknek a cserélésére. És hétvégére mondhatni, hogy igyekszünk mindenütt üzembe helyezni, de már akár a község mindhárom településén, és még Békástanyára is gondoltunk, ilyen díszvilágítási elemeket, úgyhogy bízok benne, hogy ez a hétvégére mindenütt működni fog. Az előző évek azt bizonyították, hogy Mikulás környékén, de most egy pár nappal, akár egy héttel igyekeztünk ezt működésbe helyezni, és bízunk benne, hogy tetszik, és nem csak a helyieknek, hanem a turistáknak is, hiszen tudjuk azt, hogy ünnep meg, azt követő időszakban is azért Parajdot látogatják a turisták, hogy élvezzék a helyek is és a turisták egyaránt. A Parajdi önkormányzat az idei évben a választások miatt csak advent 3. és 4. vasárnapján szervez adventi összejöveteleket. Szovátán már az első adventi hétvégén elkezdődik a közös készülődés az ünnepekre. Szombaton az adventi vásár várja az érdeklődőket, vasárnap pedig közös gyertyagyújtásra kerül sor. A karácsonyi díszkivilágítás különösen fontos szerepet játszik az ünnepi hangulat megteremtésében. Fényben úszó utcák és terek varázslatos légkört teremtenek, és közelebb hozzák az embereket egymáshoz az ünnepi időszakban.